mentioning about dimensions, that there are other dimensions when we see things in sambhog, in union, and there is another dimension when we see equal separation. And I just would like to understand when is which. Mondod magyarul? Szóval tegnap beszélt arról, hogy amikor Udava elment Vrindávamba, akkor először egy csodálatos Vrindávon átlátott. Szóval amikor tegnap beszélt arról Madhavananda Prabhu, hogy amikor Udava elment Vrindávamba, akkor először egy csodálatos virágzó Vrindávant látott, de amikor meg már eljött onnan, azelőtt látta a valódi Vrindávant, amikor már mindenki van égve. És csak az volt a kérdésem, hogy mi a különbség, hogy lehet ez, hogy kétféle dimenzió van, amikor egyesülésben, boldogságban látjuk Vrindában, vagy látta ő, és amikor meg elkülönülésben, Vipralambában, hogy ez mitől függ, hogy melyik Vrindávant látjuk. What does it depend on? Which Vrindavan you see? That's the question. What does it depend on? Which Vrindavan you see, and how is it possible to see sometimes this, sometimes that Vrindavan? There's three visions we may have of Vrindavan. Háromfajta módon láthatjuk Vrindavan. These are known as Drishyaman Darshan, Shabda Darshan, and Aprakat Darshan. Drishyaman, Shabda és Aprakat Darshan. So Drishyaman means a common vision. Drishyaman az a közönséges látásmód. There's a lot of tourists here. Sok a turista. A lot of garbage on the street, smells sok bad. Sok szemét, rossz szag van. That's Drishyaman. Büdös. Drishyaman. Through Shabda Darshan, we see, Srutekshitapata, Bhagavatam 3.9.11, says that we see through the ear. A Shabda Darshan, az, ahogy a Bhagavatam 3.9.11-es verse mondja, Srutekshitapató, a halláson keresztül látunk. We see Vrindavan with our ears. A fülünkkel látjuk Vrindavanát. And then Aprakat Darshan means that we actually enter into the Leela, we see the Leelas going on. Az Aprakat Darshan pedig azt jelenti, hogy belépünk a Leelába, látjuk, ahogy a Leela folyik. So, there's a lot of examples of Drishyaman Darshan, maybe we've all experienced that. Sok példa van a Drishyaman Darshanra, ezt mindannyian tapasztaltuk talán. Shabda Darshan, we hear in Narottam Vilas how one time Narottam Das Thakur was doing kirtan in Keturi Gram. Shabda Darshan például, hogy Narottam Dasról hallunk, ahogy egyszer Keturi Gramban kirtanozik. In Keturi Gram. Keturi Gramban. And many people came for the kirtan. És nagyon sokan jöttek a kirtanra. Some atheists also came. És ateisták is jöttek. To make fun of the devotees. Hogy kigúnyolják a baktákat. In the middle of that kirtan, suddenly everyone saw Chaitanya Mahaprabhu and his associates appear in the kirtan. És a kirtan közepén mindenki hirtelen meglátta Chaitanya Mahaprabhut és a társait megjelenni. Even the atheists saw it. És még az ateisták is látták and they started crying. És sírva fogadtak. So that's Shabda Darshan. Ez Shabda Darshan. I could give other examples too, but that's... Más példák is vannak erre. And then there's Aprakat Darshan. I'll give a couple of examples of that. Aztán van Aprakat Darshan. In Jaiva Dharma, Bhaktivinoda Thakur speaks about a young devotee who went to Jagannath Puri, and one day as he's walking through Puri, suddenly he saw the forest of Vrindavan and he heard the sound of Krishna's flute. A Jaiva Dharmában Bhaktivinoda Thakur leírja, hogy volt egy fiatal bakta, aki sétált Jagannath Puriban, és egyik nap hirtelen meglátta Vrindavan erdejét, és meghallotta Krishna fuvoláját ott. In the Skanda Purana, it says that when Lord Shiva went to the place known as Kapoteshwar, on the bank of the Bhargavi River, on the outskirts of Jagannath Puri, a Skanda Puránában az áll, hogy az Úr Shiva egyszer a Bhargavi folyó partján suddenly he saw Vrindavan. Hirtelen Kapoteshwar meglátta Vrindavant. In the Narottam Vilas, a Vilasban, it said that when Narottam Das Thakur went to Nabadweep,
after Chaitanya Mahaprabhu's disappearance, Az van, hogy amikor Narottam Das Thakur elment Navadvipba Chaitanya Mahaprabhu eltávozása után, when he first arrived, everything was amazing. amikor megérkezett, akkor minden bámulatba ejtő volt. Everybody was full of joy. Mindenki tele volt örömmel. And there was kirtan going on in every house. Minden házban kirtan volt. And then he went a little further. És akkor kicsit beljebb And he ment, came to a chamber of separation. és akkor eljutott egy olyan részhez, ahol az elkülönülés volt. And before, Narahari Chakravarti, the author of Narottam Vilas, says that he was in a chamber of union. Narahari Chakravarti, a Narottam Vilasnak a szerzője mondja, hogy korábban az egyesülés részén volt And then he mindenhol. came to a chamber of És separation. aztán eljutott az elkülönülés And részéhez. he saw everyone crying and morose. És depressed. látta, hogy mindenki sír, és hát, hogy nagyon szomorú. So both are going on. Mind a kettő ott van, Both are going on in ISKCON. az iszkomban is. What kind of darshan do you want? Milyen darsant akarsz? Do you want Drishyaman darshan of ISKCON? Akarod a Drishamán darsant az iszkonról? That means there's politics. Akkor ott lesz a Did politika. you hear there was some child molestation and someone covered up for it? És hallottad, hogy volt valami gyerekbántalmazás, és elleplezték, And all you see is something that smells bad. és csak olyanokat látsz, ami bűzlik. But when you have Shabda darshan, De ha Sabda darsanod van, then you see this is Chaitanya Mahaprabhu's movement, Prabhupada's movement, is a mission. akkor látod, hogy ez Chaitanya Mahaprabhunak, Prabhupádnak a mozgalma, ez a misszió itt van. Who cares about the bad smell? I don't even notice that. I'm so busy. A bűzt azt észre sem veszem, olyan elfoglalt vagyok ezzel a misszióval. And then we may be fortunate to have uppercut darshan És akkor lehet, hogy elég of szerencsések what's going on right now in this society. És meglátjuk az apakat darsant, hogy And we may see valójában, Chaitanya Mahaprabhu and his associates. We may see Srila Prabhupada. valójában mi folyik ebben a közösségben, az iszkomban, és akkor lehet, hogy láthatjuk Srila Prabhupádot, The choice is ours. Chaitanya Mahaprabhut. A mi választásunk. I said two types of darshan, I meant three. We have three Azt volt choices. három fajta, de két fajtát mondom, de három fajta van. You can have the bad smell, Van a bűz, you can have the mission, lehet a misszió, or you can have this divine revelation, hogy kaphatod az isteni which comes kinyilatkoztatást, when we go in the direction of the sound. ami akkor jön felénk, hogyha a hang irányába megyünk. And it's your choice, whatever you want. A te választásod, mit akarsz. Is that helpful? We're very, very fortunate. Nagyon szerencsések vagyunk. Don't think this is just some kind of cult project in Hungary and they made some buildings and they're doing some cultural movement or something. Ne gondoljátok, hogy ez csak valami kultuszprojekt itt Magyarországon, és valamilyen kulturális mozgalmat csinálunk itt. There's something very amazing going on. Valami nagyon csodálatos folyik. You can ask Radha Kund Mataji Meg lehet kérdezni Rádakuntól. and others. Okay. So do you said that this is your choice, what you want to see. Does Uddhava have a choice whether to see the chamber of union or separation? In the case of Uddhava, Uddhava is controlled by Krishna. Uddhavát Krishna kontrollálja. Azt kérdeztem, hogy azt mondta, hogy van választásod, hogy mit látsz, melyik látásmódot választod. És akkor kérdeztem, hogy akkor abban is van választása a baktáknak, vagy Uddhavának itt konkrétan, hogy az elkülönülés, vagy az egyesülés részét látja Vrindavannak. He has no choice. És He's azt, hogy neki completely nincs surrendered to választása, the mert ő teljesen meg van hódolva Krishnának. He's just a puppet in Krishna's hands. Ő csak egy báb Krishna kezében. So Krishna at one point gives him this vision of the vision of the chamber of union. És akkor Krishna adja neki egy bizonyos időben ezt a látásmódot, hogy az egyesülés
részét látja Vrindávannak. Then he shows him the chamber of separation. És aztán megmutatja neki az elkülönülés részét. Why does he do that? Ezt miért csinálja? What's the necessity? Miért van erre szükség? There's no comment. No Nincs comments. magyarázat. But it's very clear. If you first have the one, you see the union, and then you go to the separation, it's very, very intense. Nincs magyarázat, de elég világos, hogyha először látod az egyesülés részét Vrindávannak, és ebből a helyből, erről a helyről mész az elkülönülés részére, akkor ez jobban megüti a szívedet. So Krishna's doing that to play on the heartstrings of Uddhava. Szóval ezt Krishna azért csinálja, hogy húzzon Uddhava. Tehát, hogy In the same way, kifacsalja a szívét. in the same way, sometimes we have association with Gurudev, and sometimes it's very sweet. We travel with him, and then sometimes we don't. Ugyanilyen módon néha kapunk társulást a Gurudevánktól, együtt utazunk vele, és néha meg nem. And there's a purpose. És van célja ennek. It makes it more intense. Sokkal intenzívebbé teszi ezt. Okay? Anybody else? Mataji? Beszéltünk ma arról, hogy a guruval kapcsolatban kétféle bakta van, aki szeret úgy a közelébe lenni, és úgy mindig szolgálni, és van, aki inkább ilyen elkülönülés hangulatban van tőle is. És az lenne a kérdés, hogy... Várj egy kicsit. Igen? So you talked about how there are two types of disciples. Some of them like to be in the vicinity of Guru and serve him personally, and others are more in the mood of separation. Not exactly like that. Thank you. Hát ez nem pontosan így próbált, ezt mondtam. Jiva Goswami in Bhakti Sandarbha, he says that there's two types of seva, which we could call Vapu Seva and Vani Seva. Jiva Goswami a Bhakti Sandarbhában ugye magyarázza, hogy van a Vapu és a Vani Seva. But both of them take place, both of them have union and separation. De mind a kettőben van egyesülés és elkülönülés is. But the Vapu Seva, he says, is very important. És azt mondja, hogy a Vapu Seva az nagyon fontos. In some ways, he says that it's more important. És azt mondja, hogy bizonyos értelemben még fontosabb. Because if you never associate with your Gurudev, Mert ha sosem társulsz a Gurudeváddal, somehow you just get initiated by mail, hanem csak mondjuk postán kapsz avatást, and you never met him, és sose találkoztál vele, what are you going to feel when he leaves? mit fogsz érezni, amikor elmegy? You have his Vani, Megvan a vánia, but it's a general Vani for everyone. de általános váni mindenkinek. I once told Brahmananda Prabhu, he was very affectionate to me somehow. Egyszer mondtam Brahmananda Prabhunak, aki valamilyen módon valahogy nagyon kedves volt velem, I once told him, I want what you have. és megmondtam neki, hogy én azt akarom, ami neked van. You had Srila Prabhupada's personal association. Srila Prabhupada személyes társulás, Prabhupada gave you personal instructions. személyes instrukciót tőle, Prabhupada trained you. képezett téged, Prabhupada chastised you. Prabhupada leszidott, Prabhupada praised you. Prabhupada megdicsért, Prabhupada loved you. szeretett. I want that also. Én is akarom ezt. And I'm not going to be satisfied unless I have personal service, personal relationship like that. És nem leszek elégedett, hogyha nincsen személyes szolgálatom, személyes kapcsolatom ilyen. And that's why for me, I can hear from many devotees about Srila Prabhupada. Ezért legalábbis számomra sok baktától tudok hallani Srila Prabhupádáról. Some of Prabhupada's disciples never met him. Néhány tanítványa Prabhupádnak sosem találkozott But they vele, have wonderful things to say about him because they served him for so long. de csodálatos megvalósításaik vannak, mert sokáig szolgálták őt. But for me, hearing from them is not the same as hearing from Brahmananda or from Jamuna or from Malati or some very senior devotee who had so much association. De számomra nem ugyanolyan hallani tőlük,
mint hallani Brahmananda Prabhutól, vagy Málatitól, vagy Jamunától, valakitől, aki nagyon sok személyes szolgálatot végzett Srila Prabhupádnak. Now, in another sense, the Vani is the most important. Más szempontból meg a váni a legfontosabb. Because if you're not serving instruction, then what are you doing? Mert ha az instrukciót nem szolgálod, akkor mit csinálsz? And how are you going to live in separation from Gurudev? És elkülönülésben hogy fogsz létezni Gurudeva But if we nélkül? think carefully about it, both the Vani and the Vapu are very important. Hogyha óvatosan elgondolkodsz rajta, akkor a váni és a vapu is nagyon fontos. I'm happy, I don't mind personally, I don't mind the Ritviks. Sorry. Én személy szerint nekem úgy nincs különösebb bajom a Long as ritvikekkel, they don't criticize anyone. ha nem kritizálnak senkit. They're taking shelter of Prabhupada, they're chanting Hare Krishna, that's great. Menedéket vesznek Prabhupádnál, éneklik a Hare Krishnát, ez nagyon jó. But if you want me to do that, De ha azt akarod, hogy én ezt csináljam, I'm sorry. It would be like if you have a young beautiful girl who's 18 years old hát bocsi, de ez olyan, mint hogyha lenne egy 18 éves gyönyörű lány, and you tell her, I have a husband for you. és mondod neki, hogy találtam neked férjet, He's very handsome, nagyon jó képű, nice devotee, jó bakta, very gentle, nagyon kedves, very strong, erős, very rich. gazdag. Only one problem, Csak egy gond van, you'll never get to meet him, sohasem fogsz vele találkozni. but you can marry him. De hozzámehetsz. Would you like a marriage like that? Szeretnél ilyen házasságot? Maybe some people might, Lehet, hogy van, aki szeretne, but most ladies I think would want to meet their husband and be with him. de a legtöbb hölgy azt hiszem, hogy szeretne találkozni a férjével és együtt Vapu lenni vele. has some purpose. Vapunak van célja. Is that helpful? Anything else from anybody? Prabhuji? Arról tudnál egy kicsivel többet mondani. Kérdés, hogy nem jutott el, nem baj? Igen. Bocsánat. She had, this was just the introduction to the question. Oh, She never got to ask the question. Tehát, hogy ez a kétféle tanítvány tudja segíteni egymást, vagy azt értem, hogy kell mind a kettő, de ők hogy tudják úgy fejleszteni, vagy segíteni egymást a lelki életben, hogy kell. Can these nem two kell? types of disciples help each other or support each other in spiritual life, or is this not necessary, or the two types of disciples that I was speaking about. different thing? Yeah. Let's make them clear again. Akkor most ezt még egyszer, hogy az kétfajta tanítvány, akiről én beszéltem, mondja a férjem, One has anartas and the other doesn't. az egy másik dolog volt. Nem akarok hozzátenni, amit mondott. Az egyiknek van anartája, a másiknak nincs anartája. The one who has anartas, he only sees Gurudev for my pleasure. Szóval akinek van anartája, az Gurudevát a saját örömére látja. The disciple who doesn't have anartas, he sees Gurudev is meant to be served. Akinek pedig nincs anartája, az úgy látja, hogy Gurudevát szolgálni kell. What kind of service can that disciple who has the anartas do for the other disciple? Milyen fajta szolgálatot képes az a tanítvány végezni, akinek anartái vannak, annak a tanítványnak, akinek nincsenek anartái. Okay, maybe he might help in the kitchen. Lehet, hogy kicsit tud segíteni a konyhában, He might give some donation. egy adományt adni, Might help serve out the feast. kiszolgálja a But paszádatot, their help is not so deep. de a segítségük nem lesz olyan mély. But the disciple who doesn't have anartas, that's a real disciple. De akinek nincsenek anartái, ez egy valódi tanítvány. And that disciple can really help the disciple with anartas. És ő pedig nagyon tud segíteni annak, akinek vannak anartái. Joe? Megvan, köszönöm szépen. Okay. All right, that's the okay, Prabhuji. Tudnál arról egy kicsit többet beszélni? Felvételnek hallani fogni a kérdést. Mikrofon. He needs a microphone. So, You need to speak from you. okay. Tudnál arról egy kicsit többet beszélni, hogy hogyan tudjuk a guru jelenlétét tapasztalni a váni széván keresztül?
I just need to hear it. Hangosabban látjuk. Tehát, hogy tudnál-e arról egy kicsit többet beszélni, hogy hogyan tudjuk a guru jelenlétét tapasztalni a váni széván keresztül? Can you speak a little bit more about how to experience the presence of the Guru through Vani? Well, Gurudev gives two types of instructions. Gurudev kétféle instrukciót ad. General and personal. Általános és személyest. His general instruction, everybody you should chant 16 rounds, serve the mission of Srila Prabhupada, distribute books. Instrukció, hogy mindenki csapázzon 16 kört, szolgálja Prabhupada misszióját, osszon könyvet. But if we're very fortunate, De ha nagyon szerencsések we vagyunk, may get a specific personal instruction. akkor lehet, hogy kapunk egy speciális személyes utasítást. My Guru Maharaj said once that this is the right of the disciple. A Guru Maharajom azt mondta, hogy ez a tanítvány joga. The disciple has a right to ask for a personal instruction. A tanítványnak joga van személyes utasítást kérni. Of course, the disciple also has to earn that. Ezt a tanítványnak meg is kell, He has to show Gurudev. ki kell érdemelni ezt. He has to show Gurudev that he's serious. Kell megmutatni Gurudévának, hogy komoly. That if he gets a personal instruction, he's going to follow it. És hogyha kap egy személyes utasítást, ezt fogja követni. Otherwise, Gurudev may not give you one. Máskülönben a Gurudév lehet, hogy nem adja ezt. You have a general instruction. You serve the managers, you serve book distribution, you serve the general mission. Akkor csak mondja, hogy ott vannak neked az általános utasítások, szolgáld a vezetőket, szolgáld a missziót, And there's so much to engage ourselves in that general mission, the general És ebben instructions. az általános utasításban annyi minden szolgálatot tudunk végezni. But I've also seen there's a danger. De én láttam, hogy van egy veszélye is And the ennek. danger is that dangers within us. Maybe I didn't get a personal instruction because I'm an easygoing person and I wanted to avoid that because if Gurudev told me something personal, maybe I don't want to do that. A veszély az magunkban van, hogy lehet, hogy nem voltunk elég komolyak ahhoz, hogy akarjunk egy személyes utasítást, mert lehet, hogy ha Gurudev mondja ezt nekünk, akkor nem akarnánk követni. So I never asked that. De nem kértem ezt. And then the danger is to just think, anyway, it's not so important. És a veszély az az, hogy azt gondoljuk, hogy hát ez nem olyan fontos. Gurudev told this to everybody. Gurudev ezt mindenkinek He mondta. told everybody to chant 16 rounds, Mindenkinek mondta, hogy dzsapázzon 16 do book kört, distribution, hogy osszon könyvet, serve the mission. szolgálja a missziót. It's not so important. Szóval akkor nem olyan fontos. That's the danger. We start thinking ez a like that. veszély. But if we have a personal instruction De ha van egy személyes utasításunk, given to us in a very personal way, és ezt ilyen személyes módon adta nekünk, Gurudev says, I want you to do this. és a Gurudev mondta nekünk, hogy én azt akarom, hogy te ezt csináld, Then we can't forget that. akkor ezt nem tudjuk elfelejteni. And even we have troubles in our life. Még hogyha baj is van az életünkben, Maya comes and knocks on our door. Mája jön és kopogtat, And so many problems come. és sok probléma jön, But we can't forget that instruction from Gurudev. akkor sem tudjuk elfelejteni ezt az He's utasítást my friend. Gurudévától, mert ő a He barátunk. personally told me that. Személyesen mondta nekem, So personal instruction is much more powerful. ezért a személyes utasítás sokkal erőteljesebb, It's nagyobb not- a potenciálja It's számunkra. not that everybody has to have it, Nem, hogy mindenkinek muszáj ez, but it helps. de segít. That's my personal experience. I have a personal Ez az én instruction. személyes tapasztalatom, nekem van egy személyes utasítás. And I saw a lot of God brothers leave who had general instructions. És láttam sok Isten testvéremet, akiknek voltak általános utasításaik, és elmentek. But I couldn't. De én nem tudtam elmenni. Not because I'm so special. És nem azért, mert különleges vagyok. Maya's always knocking on my door. Máján mindig kopogtat az én ajtómon But is. how can I leave the service Guru Maharaj gave me? De hogy hagyhatnám el azt a szolgálatot, amit a Guru Maharajom He's adott depending nekem? on me. És attól tőlem függ.
Tehát, hogy én kell, hogy megcsináljam ezt neki. Ezt muszáj Is that helpful? csinálnom. Okay. Mataji? Give her your thing, Krishna. Yeah, I'll give her my thing. Úgy érzem kicsit magam, hogy így bajban vagyok egy bizonyos szinten, mert hogy mindig hangsúlyozzuk, hogy mennyire fontos az elkülönülés, de én nem szeretem. Én nem. I feel that I'm in trouble because often we emphasize how important You separation. start it again because you want to speak inside of this now. You feel like... Sorry. I feel like I'm in trouble because we always emphasize how important separation is, but I don't like separation. Nobody likes separation. Senki nem szereti az elkülönülést. If you go to the gopis of Braj and you say, guess what we have for you coming up? Ha odamész a Vrindávani gópikhoz, és mondod nekik, hogy találjátok ki, mi jön most. Separation from Krishna. Elkülönülés Krishnától. Nem. They don't want that. Ők se akarják. But the two you can't separate, the union and the separation. De nem lehet elkülöníteni az elkülönülést We can't really appreciate union without separation. Nem tudjuk igazából értékelni az egyesülést az elkülönülés nélkül. And even when we can't be with Gurudev, that makes us appreciate the time we had with him more. És hogyha nem lehetünk Gurudevánkkal, akkor az segít nekünk abban, hogy azt az időt, amit együtt tölthetünk vele, azt jobban tudjuk értékelni. It's a kind of contradiction. Ez egy ellentmondás. And actually Gaudiya Vaishnavism is a Chincha Beda Beda. It's two contradictory things. A Gaudiya Vaishnavizmus az a Chincha Beda Beda ellentmondásos. On the one hand, Sanatana Goswami and our acharyas say that separation is the topmost thing. Sanatana Goswami és az ácsárjáink azt mondják egyrészt, hogy az elkülönülés a legfelsőbb dolog. But on the other hand, Narottam Das Thakur says Radha Krishna Pranamur Yugala Kishore Jivane Marane Gati Ar Nahi More. The only goal I have is union, to bring Radha and Krishna together. De ugyanakkor Narottam Das Thakur azt énekli, hogy az egyetlen célom az életben az az, hogy Rádát és Krishnát összehozzam, Yugala Kishore. And the union in that song that he's speaking about, it's a very high thing from a small mouth, that's Manjari Bhav. És ez a fajta szolgálat, amikor egyesíti Rádhát és Krishnát, ez egy nagyon magas dolog, egy nagyon pici szájból, ez a Manjari Bhav. So Manjari Bhav doesn't mean that, oh, now we want to separate Radha and Krishna because separation is the topmost thing. A Manjari Bhav nem azt jelenti, hogy na most akkor szeretnék elkülöníteni Rádhát és Krishnát, mert az elkülönülés a legmagasabb. The Sakis and Manjaris never, ever do that. Saki Manjari sosem csinálják ezt. They always bring them together Mindig összehozzák őket. after separation. Hát az elkülönülés után. But the two work together. De kettő együtt van. The feelings are the most intense in separation. Az érzések a legintenzívebbek elkülönülésben. But the essence of our movement is union, bringing them together. Manjari Bhav. Mozgalmunk lényege az az egyesülés, a Manjari Bhav. So really, I think this is the essence of a Chincha Beda Beda, simultaneously one and different, inconceivably. Azt hiszem, hogy számomra ez az Acsintja Béda Béda lényege, azt a kettőt összehozni. Okay. Anything else from anybody? Azt mondom még utána, hogy amikor én így tervezem az életem, én nem tervezek el, én csak a szolgáltatom. Krishna Kon, give her your microphone. Mindegy. Hogy én tervezem az életemnek a céljait. Csak az lett volna a folytatás, hogy én tervezem az életem céljait, akkor én csak a szolgálatra és a szeretetre való igyekezetet próbálom mindig kitűzni. Ja, jó, hát ez mindig. When I'm planning
my life and the goal of my life, then I'm just planning for service and wanting to have love as the goal. Separation is not one of the goals. Yes. It's not. Oh, I think I'll figure this into my schedule over here. No. Nem, ezt nem tervezzük be az évi tervbe, az elkülönülést. Nem. And that's why Vapu, the Sangha, is so important. Ezért olyan fontos a Vapu Sangha. Okay. All right, I think we should stop. Thank you all very much. Srila Prabhupada ki, Premanandi, Vancha Kalpadrubhishcha, Kripa Sindhu Bheva Chapatitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Nandakoti Vaishnava.